Csak kurva. Az anyád! Na, keci! Ugye? Ott van. Csatkodjunk! Jaj, ez erő! Ez a terület. Várjál, leverem, tarts! Dzsihád! Ne ide, van normális vagy? Passzolt! Ja. Ez az. Most jól lepasszoltam. Na, most. Komolyan a borbák! Ezt a kurva. Anyád! Keci! Hasz. Vigyázz, én a samukalapás. Hú, hol az a izé? Egynyelű kis baszás? Azt ott hagytad, mi? Ott van egy lábad mögött. Azaz! Hú, rakd le a rönköt! Ott van, ott. Azaz, ott a proci! Ott a proci! Ez az, gyerekek, megvan a proci, várjatok! Ez az. Úgy baj! Üssük fél. Ez a